Üdvözlök mindenkit, Jászdi Kis Imre vagyok. A mai témánk az a történelem hamisítás lesz. Ez a technika olyan szinten ivódott be a köztudatba, hogy senkinek nincsen kedve tovább gondolni a jegyzett történelem előtti időkre, nincsen kedve meghatározni azt, hogy mitől is épültek föl a piramisok, miért épültek. Hogy van az egyáltalán, hogy a világ összes hegye egy lejhálózatban meghatározható? Miért van az, hogy a különféle világkultúráknak a mára megmaradt ősi lenyomatai minden esetben egy egységes kultúrbizonyítékot hordoznak? Az, hogy az Inka birodalom indiánjai ugyanolyan népviseletet használnak, hogy az egyiptomi szövőszékek milliméter pontosan ugyanolyanok, mint a Kárpát-medenceiek, hogy a népdalaink eredeti szövegei, használt figurái és egyéb olyan megnyilvánulásai, ami a tánchoz rendeli ezeket a népdalokat, azok ugyanazok. Miért van az, hogy olyan emberek vallási hovatartozása, akik életükben soha nem találkozhattak, egy közös kaptafára fölverhető? Tehát gyakorlatilag az özönvizek, a tűz történetek, az égberepülések, a tűzmadarak, az ikaruszok és egyebek minden kultúrában ugyanúgy jelennek meg, és ugyanazt a mögöttes tartalmat, ugyanazt a gondolatiságot, ugyanazt az érzelmi világot tükrözik, és ezekre különféle helyeken, különféle évezredeket, illetve nem egy kultúrában, itt most a nagyon távoliakra, dél-amerikaiakra gondolok, akár évszázezrekre tesznek. Érdekes, hogy a magyar kultúrában az, hogy a helyneveink milyen szinten voltak rögzítve, illetve hogyan, mi módon voltak rögzítve, ez az 1350-es évekkel valahogy elhalványodik, elveszik. Holott, ha körrováson, tehát a rovás betűit körbeírva értelmezem a helyneveket, akkor a világ összes nagyvárosának, összes nagy hegyének és nagy folyójának egy olyan közös értelmet mutat, egy olyan mögöttes tartalmat hoz felszínre, amellyel az ősi gazdálkodást tudjuk úgy bizonyítani, hogy egyúttal azt is bizonyítjuk, hogy ezek a különféle helyeken élő emberek egységes gondolatban voltak. Tehát nem csak a népművészetünk és építészetünk, hanem ez a mai működési rendszerünk, az energiaszabályozó rendszerünk is egy közös kultúrát mutat. Az, hogy ez a mai kultúr eredmény, az ősi kultúr örökségnek a mai napi hozadéka, milyen módon, milyen szinten került idegen emberek kezébe, miért vagyunk olyan szinten lebutítva, hogy a dinoszauruszokig visszamenő gondolkodásunkban egyszerűen nem fér bele az a tény, hogy a változó időben a jégkorszakok valószínű, hogy meghatároztak egy-egy vonalat, ami azt jelenti, hogy egyúttal egy kultúr örökség egy-egy határvonal mentén megváltozott. Majd egy újabb feltámadó társadalom, egy újabb feltámadó kultúra egy újabbat alakított ki. A jelenlegi köztudat szerint ugye az van, ami most van, és ezt kell elfogadnunk, ezt kell szeretnünk, sőt, még meg is kell köszönnünk ezeknek a mi uralkodóinknak, ebben a pár ezer évben jegyzett uralkodóinknak, hogy milyen jól gazdálkodtak a mi életünk fölött, és most eljutottunk lám csak erre a nagyon magas szintre, ahol mi vagyunk, és ezért nekünk hálásnak kell lenni, és ugyanezt a fajta metodikát követve, ugyanilyen ostobán kell élnünk tovább. Gondolok itt a háborúkra, a terjesztett betegségekre, a mesterséges butítóprogramokra az iskolában, olyan embereknek az üldözésére, mint Hammer a GNM, a Germán New Medicinának a felszínre hozójára, Reifnak a találmányára, amely ezt a mikroszkópot adta a világnak, amellyel bebizonyítható a betegségeknek az alapoka, aztán számtalan olyan technikai bravúrra, mint amit a most fölbukkanó adatok, dokumentumok feltárnak, hogy tulajdonképpen ebben a környezetben, ebben az élhető világban már nagyon-nagyon régóta ezek közismertek voltak egy bizonyos szakaszban. Majd ezek az elvesző dolgok, hogy egyszerű legyek, ugye van nekünk egy trójai háborús történetünk, ahol tükrökkel fölgyújtják a hajóhadat,
De ugyanakkor nem meri megkérdezni senki, hogy ezt a tükröt miért nem használtuk mondjuk előtte egy lecsófőzésre, majd azóta miért nem használjuk egy háznak a befűtésére. Hogy vesznek el ilyen adatok, illetve hogy van úgy föntartva ez a butaságunk, hogy ezeket a kérdéseket nem tesszük föl. Az, amikor a víznek a gazdálkodásáról beszélünk, akkor gyakorlatilag az embernek a gazdálkodásáról akarunk csak hallani, hogy mi mit is csinálunk ezzel az anyaggal. Az az egyszerű kérdés, hogy a két gáz találkozása miért okoz egy ilyen anyagot, egy ilyen hétköznapi szinten kezelt anyagot. Ez már nem terjed ki arra, hogy ha két gázból képződhet egy folyadék, akkor itt az órunk előtt, akkor azok a kristályok, azok a lerakódások, azok a sók és egyebek, amelyek itt vannak körülöttünk és folyamatosan változnak, azok esetleg nem lehetnének-e ugyanilyen módon keletkezőek. Nem sokára meg fogunk mutatni egy olyan barlangot, ahol ez nyilvánvalóan látszik. Tehát gyakorlatilag ami itt a fő kérdés számomra, és ajánlom mindenkinek, hogy gondolja át a saját családjára, múltban és jövőben érvényes a dolog, saját családjában ezeket a vonatkozásokat, hova is mutat az a jövőkép, amit a gyerekünknek tudunk biztosítani, illetve körülmény, amit ezzel a jövőképpel tudunk biztosítani, hova jut ez a gyerek, akinek gyakorlatilag az agya ilyen szinten be van butítva, le van korlátozva a szabadsága, és hogyan tudja embernek érezni magát abba a világba, amelyben csak felelősségre vonás, büntetés és olyan nem is tudom, folyamatos retorziók érik, ahol ennek a rendszernek a haszonélvezője számára ismeretlen, érthetetlen, nem tudja, hova folyik az adópénze, nem tudja, hova kerülnek a bírságok, nem tudja, miért állhat meg egy út mellett pénzért, nem tudja, hogy kinek fizeti a villany vagy vízszámláját, nem érti az energiát, nem tudja, hogy ki volt az Iszter, ez a Duna nevű folyónk, nem tudja, hogy ki a megváltó, és folyamatosan olyan szinten van butítva, hogy csak a saját emberi kisebbségét tudja érezni. Más kérdés, hogy egy vallás hogyan határozza meg azt, hogy ő bűnösnek született, illetve olyan pszichológiai tanulmányok jelennek meg, ami alapján minden egészséges ember inkább fel akarja akasztani magát. Úgyhogy mindenki vegye nagyon komolyan ezt a történelmi múltat, érezze át, hogy milyen dolog embernek lenni, és mi az az örökség, amivel mi ezek szerint meg vagyunk áldva. Köszönöm a figyelmet.